Halló. Sziasztok, egy kis Pokémon kvizecskével jöttünk. Típusokat kell majd kitalálni, viszont nem nekem. Nem neki. És én állítottam őket össze. Egy kicsit amatőr módon. De Jó az. Majd későbbi kvizek jobban meg lesznek csinálva. Úgyhogy. Az alsó sarokban, hogy milyen típusok vannak jelenleg a játékban. Bármilyen típus lehet, és bármilyen típus kombináció előfordulhat ezekből. De csak amilyenek vannak. Négy válasz lehetőséged lesz. Igen. Viszont mind a négy létező Pokémon. És mind a négyre igaz lesz valamilyen szinten a típus. Tehát a típus kombinációkra egyik típus az például igaz lesz arra is. Hát jó. Tehát mit tudom én, ha tűz-repülő a típus kombináció, amit ki kell neked találni, akkor az ott lévő négy közül mindegyikre igaz lesz, vagy az, hogy vagy tűz, vagy az, hogy repülő, vagy az, hogy repülő, de csak egyre lesz igaz az, hogy tűz is repülő. Hát tehát jó. Így lesz valamilyen szinten igaz minden. Illetve a krumpli alatt lehet látni, hogy van négy segítség. Felezés, amikor a négyből elmondok kettőt, hogy melyik nem az. Megmutatom róla a képet, elmondom, hogy hányadik genhez tartozik. Vagy ez, hogy egy evolúciós fához tartozik-e, és ha igen, akkor mekkora az evolúciós fa, és azon belül ő hányadik helyet foglalja el. Ez jó hangzik. Maga a kvíz pedig így néz ki. Ha jól olvasom, akkor grász is folytatott fű és méreg Pokémon. Igen. És négy lehetőséged. Úristen. Dastos. Scolipid, Skunktang, meg Bulbasaur. Hát ez csak azért raktam be, mert itt van. Na, ezt azért raktam be, hogy kezdjünk valami könnyűvel. Hát kivel kezdhetni, mint az én kedvenc sajátos Pokémonommal, Bulbasaur lesz az. Úristen, eltaláltad te szent kekáposzta. Szent kekáposzta? Várjál. Is vágunk egyet. Nem, ezt kiszedem a izét. Az a baj, rá nagyít, mikor be akarok írni plusz egy pontot, úgyhogy ez majd utólagos pontozása. Akkor a következő. 30 lesz összesen. Bogár is fű. Bogár is fű. És a lehetőségeid. Hitler, Forma, Skunktang, Bulbasaur. Hát jó, Bulbasaur, az kizárólag. Van némi visszatérő. Minden négyre igaz az, hogy vagy bogár, vagy fű, és egy viszont mind a kettő. Hát a probléma az, hogy egyet ismerek, hármat nem. Skunktang az... Na, aha. Igen. Hát ez két több bugnak csak a nevére tudna mondani az, hogy bogár, de az, hogy... fő is. Vormed az valami hernyó. Hát tippelni fogok most. Legyen ez is milliómos fél évben. Legyen ez Skaterpack. Az fajnak. Igen, Skaterpack. Biztos megjelölted? Ha már legyen is milliómost mondta. Ráteszem azt az egy forintot, ami még van nekem. Ráteszed? Hát nem. Pedig ilyen nem van. Pokémon Go-ba. Ő az. Neki van még négy fajta. Hát neki sok változata van. Uh-huh. Következő. Electric Ghost. Poker. Okay. Gondolkozni. Golden Go. Miraidon. Vagy Lunala. Ezek közül egyik Electric is Ghost is. Na. Vajon melyik lehet? Há. Azt a kurva. Na. Jó nézéseket találták ki. Ezt majd a komment szekció eldönti. Ja, köszönöm. Majd ott beírják, hogy 30 per 30 easy. Csak Pokémon gózok.
Ez már jó bő éve. Azóta se tanultam meg a Pokémonoknak a nevét. Egyet-kettőt tudok. Meg azt a fajtát, meg az, hogy kit kivel érdemes összeküldeni harcba, mi? No, hát itt azt a nem. Pokémon Go fajták nem számítanak. Hát azt nem. Na. Viszont az, hogy hanyadik generáció még lehet, hogy még csak lehet. Tehát akkor négy válasz lehetőséged van. A Lunala olyan a halnak tűnik. Egy kis macskát. Szerintem. Hát jó. Viszont ne felejtsd el, hogy mind a négyre igaz. Az, hogy vagy elektromos, vagy szellem. Vagy mind a kettő. Egy igaz, hogy mind a kettő. Vagy most így a Lunárára mondta, az olyan halacskának tűnik. Hát, azért mondom, hogy ne felejtsd, nem, hogy mindegyikre a igaz. Nevé... Mindegyikre igaz a cuccok. Tehát Lunala is vagy szellem, vagy elektrik, vagy akár mind a kettő. Köszönöm a segítséget. Nincs mit. Tudom, hogy kvizmostat kéne elmennem vezetni. Maradj talpon. Na, tehát melyik? Hát amúgy a Lunala meg a Golden Goon. Legyen a Miraidon. Legyen Miraidon? Aha. Jó. A megoldás az Rottom. Bazd meg! Ja, de ezt bevágom, hogy igen. Rottomnak van kb. Vagy 9 vagy 8 változata, mindegyik aha. Elektrik és valami. Van egy hűtő, meg... Uh-huh. Tehát mindegyik elektrik és valami más. Tehát még szellem is. Igen, van egy ilyen fajtája is, ami elektrik is szellem. Következő, szintiszt a tűz. Menjünk játszani kicsit a tűzzel. Hó, az repülő és tűz. Pirihár, Skuntánk vagy hó? Mindegyik igaz az, hogy tűz. Wow. De hó az még repülő is, mert legendás is. Pyroar. Darmanitan. Ja, most már vágom ki a Skanktank. Hú, várjál, hőszem még vagy föld pluszba, vagy fighting tűz mellett. Tehát akkor nem sima tűz. Ne vonjál két óra. Muszáj! Ezt kell csinálni kvízmesterként. Tehát... Jó legyen a Skunk Tank, mert biztos. Nagyon, nagyon izé... De az előbb azt mondtad, hogy... Kombinációs. Skunk Tank. Legyen? Igen. Oké. Okay. Ja, ez a Darmanitan. Darmanitan az egyetlen, aki csak tűz belőle. Most ez a picike jut eszembe, a más, a kis tesója. Eddig nem hogy... állunk jól. Azt kell, hogy mondjam. Nálunk nem működik a számláló, bár nézők már a videóban látják, hogy hogy állunk. De nem túl jól. Rock flying. Tehát egy kő van, mi repül. Repülő kő. Swablu. Swablu biztosan. Kompliter. Stonehenge. Stone Journey. Vagy Arcan. Swablu biztosan nem. Az egyik repül. Az egyik repül is. És kő is. Erre szerintem rájöttem. De muszáj. És te felsz, hogy van négy segítséged. Tudom. Most ha már így mondod a segítséget. Na. Én egy... várjál. Okosan lőd, de... Okosan akarom. Probléma az, hogy a Swablu azt hiszem harmadik generációs, az fix. A többit nem tudom, de nem erre fogok rákérdezni. Ha nem? Hát... Hát, hogy ki... Meg se kérek sikítjén. Jó. Tehát, akkor azt mondtad, hogy a Swablut azt kizárod. Az biztos. Tehát akkor maradt még három. Hát a... Stonehenge, az repülhet? Pokémon világába? Elképzelhető? Stonehenge nem repül. Stonehenge nem repül. De a Pokémon világába elképzelhető? Jó, hogy akár a Pokémonban kap, minden lehetséges. Vagy kap repülőt is. Vagy ott vagy van... a Bombardier... Gondolod, igen, akinek például a nevébe benne is van az, hogy madár. Az, hogy bomba is. Tehát. Legyen a bombört is. Legyen a bombi, bomb, igen. A robbanó madár. Az. Igen.
Pedig árkán a megoldás. Picsába. A többi az vagy csak repül, vagy csak kö. Picsába. Megint repülni fogunk, csak ezután megbasz minket az áram közben. Köszi. Várjál. Reggel ki, Emolga, Nobat, vagy Minior. Nobat, azt nemrég fogtam most Pokémon Go-ba, ő csak repül. Meg azt hiszem, vagy pszichik, vagy poison. Tehát nem áram. Tehát nem. Emolga... De ki vagy? Hát igen, ez a kérdés. Regieleki, az csak egy gyerek. Havasz meg. Emolga annyira ismerős. Mindig lehet ismerős, mindig Pokémon. Mondom, mind létező Pokémon. De gondoltam. Nem találtam csak ki Pokémon. Csak ebből Norbedet láttam, Emolga. Nem találtam ki Pokémon neveket. Én tudom ki Emolga. És ne azt hiszem. Az csak elektromos. Akkor Regieleki van, meg Minior. Azt hiszem, hogy mókus az Emolga. De csak azt hiszem. Melyik lehet? Minior nevéből semmit nem tudsz kihúzni. Regieleki nevéből végül is benne van az, hogy elektromos. Uh-huh. Kérdés az, hogy repül-e mellette. Tényleg menjék vízmester. A matematikai képletek vannak a fejemben, várja. Hát itt nem sokat segítenek. Nem nagyon. Ez egy tőlem aztán kiszámolod, hogy A négyzet plusz B négyzet egyenlő C négyzet, tehát attól nem tudod, hogy még elektromos is repül is. Legyen a Minior. A Minior? Aha. Akit kizártál hogy... másodjára. A repülő mókus. Tudtam, hogy valami mókus, de én azt hittem, hogy... Bazd meg. A repülő mókus. Mehetünk tovább, ismét visszatérnek a pokarak, csak azúttal kicsit nehéz őket eltaposni. Vagy acél is acél. Mellette, a Rapska, Goldra, Spevpa, vagy Turent. Ez, hogy szorú mondom ki a Pokémonok nevét, az csak egy dolog, jó? Azért ne fikázzatok azért szarra. Léci. Léci, ne. Igen. Tehát... Hé? Igen. Jó, most azt fog kérni, hogy felezz. Felezzünk? Aha. Jó. Akkor nem a Spevpa, és nem a Goodra. Aha. Tehát vagy a Rapska, vagy a Durant. Akkor legyen mondjuk a... És elvettük a felezést. Legyen a Rapska. Legyen a Rapska? Igen. Jó. Pedig Durant az. A hangja. Pedig ez van. Mondom, hogy csak képből vagy, hiszen úgy a nevüket már lehet. Picsába. A 30 Pokémonból nagyjából egy 28-at, úgy 28-27-et én is tudok. Pedig én nagyjából csak a második, harmadik generációig követtem őket. Viszont mégis annyira elterjedtettebbek a későbbiekből is, hogy még én is tudom őket. Na, lángra kapott a bogár. Kicsit ellentmondásos üzém, hogy pont gyenge pontja a bogárnak a tűz. Viszont mégis van ilyen. Volcanion, Vivillon, Numel vagy Vulcarona? Numel az egy deve. Tehát nem bogár. Nem. Biztos? Biztos. Tehát azért, mert tevének néz ki, még a világban lehet bogár. Vagy el most nem. Jó, tehát akkor Numel nem. Nem. Jó. Vivillon? Vulcarona? És Vulcanion? Névből megint nem sokra mész, mert az utóbbi kettőnek vulkán a neve. Tehát tűz.
Az meg Vivillon, meg mint valami virág Mert lenne. érzem az, hogy ez a kettő, ez evolúció. De most csak a nevükből ítélve. Tehát akkor maradjon el Vivillon. Legyen a Vivillon? Igen. Jó, pedig nem az. Nem a Vulcarona. És egyébként, ha jól emlékszem, nem evolúciós. Nem tartoznak egymáshoz evolúcióba. Igen, csak hasonló a nevük. Hát eddig nem számolom, de azt nem csak a Bulbasaur sikerült. Igen. Tündér. Jó hangzik. Csak tündér. Jigglypuff, Togetic, Dedenne, vagy Szernélsz? Dedenne. Dedenne. De nem a Dedenne. Dedenne nem is izé. Melyik csak tündér? Jigglypuff az tündér és normál alt. Megkapta, ugye? Dedenne az meg elektromos. Akkor miért van itt? Mondtam, hogy a faj az mindegyikre igaz. Tehát mindegyik tündér, és valami, de csak az egyikőjük tündér. Azt már megnézem a Pokémon korban. Ha nem kurtam-e? Milyen Togetic? Akkor minden tudom, az. Hogy ha nem kurtam el, akkor mindegyik igaznek kell lennie. Legyen Togetic? Jigglypuff az még normális, meg tündér. Az mind a kettő. De nem csak tündér. Dedenye, hogy a picsába lehetne tündér? Az egy... Az igen. Egy hölcsög. Folytasd a kifejtésedet. Tehát, hogy a nézőknek is az a legjobb, mikor az emberek így hangosan gondolkoznak. Tehát. Igen. Akkor most így kizárták kettőt. Igen. Maradt kettő. Szeretnéz, az azt hiszem... Az nem tudom ki. De Togetic, azt tudom, hogy ő tündér is, vagy szíhi. Hát igen. Ugye az animében láttuk, hogy igen. Tudott használni pszichikos képességet. Mit vagy tőlem, csak hogy lehet hív... az, hogy megtanulja. Mit tudom, hogy hívják azt, te izé, de tudja használni. Togetic. Legyen Togetic. Legyen Togetic? Igen. Biztos vagy benne? Igen. Jó. Az de meg... Xerneas az. Ah, jó, tudtam, hogy valami legendás Pokémon lesz ő. És kérlek szépen, Dedenye elektrikis tündér. Ja, picsa. Az a kis pöttöm, ki kis ugye, róla van szó, nem látszik annyira jól, de róla volt szó. De tudtam ki az a Dedenye, de hogy a picsába lehetne ezt tündér? Megkapta a tündért, és az ez rossz, elektromosság mint a mellé. Nem kapja meg a gyízőságát. Azért mondtam, hogy mindegyikre igaz, amit látsz. Poison is tűz. Úristen. Tehát először megmérgezően a földjút a gecibe. Magárkó? Okitok? Pongusz? Pongusz az egy... Vagy szalándit? Pongusz az egy... gomba. Ő nem tűz. Ő csak gomba. Ő csak gomba? Uh-huh. Tehát ő csak méreg. Én. Nem tud mellé tüzet gyújtani. Igen. Asszony. Ezt mondod Demolgára is. Adja békén. Vagy ő csak áram. Jó, akkor maradt Okidogi, Magárkó, vagy Szalándit. Legyen Szalándit, az. De csak a nevéből ítélve szerintem egy gyík. És akkor már tudtad egy gyűjteni is, méreg is? Lehet. Vagy egy gyík? Igen. De magkor, az meg csak szerintem csak tüzet tud. De ne felejtsd, hogy itt van közben a mikrofon. Tehát, hogy elmész a szomszéd szobába, akkor nehezen fognak hallani. Tehát akkor ki legyen? Legyen Szalandit. Legyen Szalandit? Igen. Na, Bulbasaur után a következő jó tippelés. Tudtam, hogy egy gyík vagy, baszol. Kb. A felénél tartunk, azt hiszem. Megvan a második pont. Mint a talajvíz. Úgy törünk fölfelé egy fagyos talajból. Csak tűz. Ismételten csak tüzet kell megkeresni. Vulcanion. Ismerős. Emboar. Cinderek.
vagy Iron Moth? Iron Moth, akkor már tudjuk, hogy akkor Steel is. Igen, még nem volt Iron Moth. Úgyhogy ő egy új szereplő. Ember is. Ember is, Cinderek is, és Vulcanion az egyetlen, aki volt eddig, viszont ott se kellett, mert nem bogár volt. Nem bogártűz. Hát vagy Vulcanionon gondolkodok, vagy Emberre, vagy Ember. Figyelj, te soha, mert visszajöttél, legyen a Vulcanion. Legyen Vulcanion? Igen. Az Iron Motot azt mi zárod ki? Azért már benne van a nevében az, hogy Iron? Meg az, hogy Mot? De mégis itt van a tüzeknél. Tüzetsiga. Tehát mégis tűz. De a megoldás az a focizós nyulacska. Jó, ennél már, ezt már nem fogom vágni, ezt a generációt. Na, tündér is, sötét is ráadásul. Na, nem csak aranyos, de még hülye is mellette. Abszol, Inkei, Arkramai, vagy Indbimp. Vagy Arkrami, vagy mi a faszom az. Arkrami, Impidimp, Abszol, a Chaos Pokémon. Tehát akkor nem lehet mellette aranyos. Ő csak dark. Tehát ő csak fogykos. Ő csak fogykos. Inké, neki benne van a szem, hogy fairy, viszont most nem tudom, hogy ő most sötét is, vagy mérgező. Mint az éjszaka. Vagy mérgező, mert ő egy polip. Jó. Impidimp. Most ezt Impidimpről tudom, mi jutott eszembe, az umpa-lumpa. Persze, nyilván, mert a következőnek meg Wonka lesz a megoldása. Na figyelj, és ott azt van mondom. Még, és ott van még Arkramai, kinek olyan krémes a neve. Kis. Egy képet szeretnék kérni. Egy képet szeretnék kérni? Igen. Jó, akkor mutatjuk neked a képet. Hát, de tudtam, hogy se abszolút, se inkéj. És így két segítség maradt még. Ezt honnan tudja, mert ez azt sem tudom kicsoda. Legyen az Impidimp. Olyan, izé. Én most akartam mondani, hogy abból végül is ki lehetne találni, hogy elég sok Hasbin hatát meg ilyesmit nézte, hogy hasonlít egy Impre. Még az is jutott az Impről. És benne, benne van a nevében az, hogy ő egy Imp. Félig meddig úgymond. És a kép elég hasonlít egy Impre. Majom. Megvan a harmadik pontocska. Istenem. Mehetünk egy körre. Csak körre. Geodude. Geodude a szebbi Krasl, Lirion, vagy visszatért a Stonehenge barátunk. A körről már tudjuk, hogy nem repül. Krasl. Geodude a szebbi Grand is. Nem csak Rock, hanem Grand is. Ú, de fájni fog, ezt nem fogom tudni. Na. Jó, én azt kérem, hogy egy generációt szeretnék kérni. Most így. Generációt? Várj, először meg kell keresem, hogy hol tartunk. Kérlek szépen, igen, a 13. kérdésnél tartunk. És eléggé friss, 8-as generáció. Úristen! Úristen! Hát akkor Geodude meg Lairon, az felettes. Hol legyen Krasztor? Legyen Krasztor? Aha. Jó. Pedig a Stonehenge barátunk az, Stonejourner. Jó, ő csak kő. Elég hülyén néz ki, de... Na, most is szó szerint megbasz az áram. Hakamo, Pavmi, Zerora, vagy Pavmot? Pavmi az egyetlen, aki rémlik nekem.
De ilyen kis förcsög. A kamó ó, az csak... Szerintem csak elektromos. Pavmot. Nekem pavmi nagyon szúrja a szemem. Zeraora az meg a zebra, aki csak elektromos. Azt hiszem. Legyen pavmi. Legyen puff mi? Igen, mert nagyon izéli a fejem. Jó, közel voltál, de puffot. Hú, de tudtam, hogy az a kettő Egy, izé, egy itt viszont egy evolúció. evolúcióhoz tartoznak, puff mi azt hiszem az első, puffot pedig a harmadik, Ja, hogy a azt hiszem Pavmot három. kapja meg a fightingot, a Pav miatt csak elektromos. Azt hiszem Ja. három evolúcióval állnak, és puffot az utolsó belőle. Azt tudom, hogy három. Azt tudom, én is. És puffot az utolsó belőle, aki is kapja a fightingot. Azt hiszem, talán már a második izé is megkapja, de van, nem vagyok biztos most. Na, egy repülővíz. Vízi repülő. Vízi repülő. Leköpköd, miközben repül. Lantern, Quaxly, Matrér, vagy Gyarados? Vagy Ki az? Karados? Gyros. Girosz. Quaxly az... Várj. Na, igen. Quaxly az a izé. A kacsa. Tehát Ő. A kacsa. a kacsa. Gyarados az csak víz. Lantern az csak... Az elektromos és víz. Viszont... Quaxly-a. Waxley? Igen. Jó. Ezt most nagyon beszoptad. Ugyanis Nagyon. Gyarados waterflying. Hú, bazzeg. Ne öljetek meg, Waxley kérlek. csak az egyik. És azt hiszem csak víz. Hiába egy kacsa. Még egyszer, ne öljetek meg, ha megláttok az utcán. Ezt Nem hittem volna, hogy egy első generációsra sikerül beszopatni. Quark City direkt az étettem bele. beszoptam. Hogy Mert ahogy pont mondom, akkor belemegyek. ebben a névből lehet kikövetkezni, hogy egy kacsa, De a tehát víz is Lantúnak pedig repül. egy vízi valami Ő elektromos. elektromos vízi. Bazd meg. Na, normál. Mi kapott csak normál. Csak normál. Iiii. Piperel, Dirling, Kensi, Chansey, vagy Farfetch'd. Ebből a négyből hármat ismerned kell. A Farfetch'd, a szörkocsa, Chansey, mégis izé. Nem Azt még nem én. Bibarel az, akit még ismerned kell belőle minimum. Biparál. Hogyha Darlinget nem is. És akkor itt van az, hogy evolúció. De viszont ezt még nem használom ki. Hiszen Farfetch csak normál típus. Csak normál? Igen. Hiába Chansey van. azt megkapta szerintem a Hiába van porré tündért. hagymája? Hiába Meg van. hiába egy kacsa? Igen, azt hiszem a Chansey megkapta a tündért. Vagy csak ő tündér. Tényleg ő tündér. De Farfetch, de az csak Farfetch'd? normál, igen. Biztos? Tehát hiába a porré hagyma, Igen. hiába egy kacsa. Igen. Ne basszál. akkor csak teszének a tovább fejlődése kapta meg a... Nem, az sem. Mi? Megzavarodtam. Megzavarodtál? Igen. Bemutassam Farfetch'et? Tudom, hogy néz ki Farfetch'd. A Nem arra kacsa. gondoltam, hanem hogy... Ugye még fighting is. Nem, behúzom, hogy lássák a többiek is. Ja, Ugye, hogy nem, igen. Farfetch'et zárta ki nagyon, vagy hogy csak normál, mondom, hiába egy kacsa, ki ugye Repül tudja a flyingot is. Tehát ugye Farfetch normál és flying. Na, egy tündér, aki szellem. egy Pokémon van csak a kis. Rotom, Grimmsnarl, Necrozma vagy Fluttermane. Itt tudtam, hogy le fogod dobni a gépszigat, ugyanis nem Mimikyu az egyetlen. Ketten vannak. Két Pokémon rendelkezik Ghost is férjével. Nem, nem Hazudtál! ő az egyetlen. Rottom kizárva, mert ő már volt. És mondtam, hogy 8 különböző fajtája van. Kb. De az már csak elektromos. Necrozma.
Kozmosz. Grimmsnarl vagy Fluttermane? Akkor ottom elektromos, csak akkor még fel is. Nekrozma. Meg úgy névből a Ghosthoz köze lehet. Csak az a kérdés, hogy alacsony-e, az mondjuk nem számít, de az, hogy aranyos emellette, az már igen. A Grimm mesék, a második. Lehet akár a Grimm mesék is. Kis aranyos mesékkel. Nekrozma meg... Legyen nekrozma. Legyen nekrozma? Uh-huh. Rendben. Ugyanis Fluttermane az E másik, aki Ghost is félit kapott meg Mimikyu mellett. Ő egy viszonylag új Pokémonnak számít. Igen, annak a Pokémonnak a izéjét kapta meg, dizájnát kicsit átdolgozva, de a múltkor néztük, hogy nagyon sok olyan Pokémon van. Egy régi Pokémon dizájnát kapta meg kicsit átrajzolva. Borszalmas. Úgyhogy ő kapott még Ghost Fairy-t. Ő van is Mimikyu. Mystery. Ők ketten. Spy. Na, egy repülő sárkány. Ez annyira nem meglepő. Nem meglepő. Jelen. Csak hogy Charizard, Swablu, Salamence vagy Drudikon. Swablu a második fejlődésében kapja meg a sárkányt, attól függetlenül, hogy madár. Charizard az egy nem sárkány. Tudjuk. Salamence kapja meg. Igen? Igen. Megvan a következő pont, aztán a harmadik, Isten. Vagy a negyedik? Negyedik. Úristen, úristen, lassan vége egyébként a quiznek, de egy vízi normál. Vagy egy normál vízi. Normálisan víz. Azuril, Mudkip, Viperel, vagy Alomola. Mint valami Ebola. Nagyjából egyébként igen. A Momo. Mudkip. Mudkip? Az igen, szép, szép. Mudkip az csak víz. Szép kiejtés volt. Mudkip. Hú, Azuril. Vagy legyen Azuril. Legyen Azuril? Igen. Tehát, hogy csak víz. Jó lesz az Azuril. Jó lesz az Azuril? Igen. Oké, okay, pedig Vibarel az. Azért mondtam, hogy a holtra még emlékezned kéne. Azuril tündér. Jaj, egy vízi tündér. Tényleg. Az ebből alkom is. Na, egy mérkező pokár. Azért mondjuk ebből is sok van el. Sok van a Pokémon világában. Nihillego, Parasect, Bulbasaur is visszatért, vagy Pedril. Ua. Parasect, azt hiszem csak bogár. Ua, vagy Beedrill, vagy Parasect amúgy. Tehát szóval mind a kettőnek van evolúciója. De Parasectnek csak két, egy-kettő, viszont a Beedrillnek három van. Szóval egy evolúciót szeretnék kérni. Egy evolúciót szeretnék kérni? Rendben. Akkor vagy három evolúciós és a harmadikja. Hát a Beedrill. Hello. Szia. És ezzel már nincs több segítséged, és már közel vagyunk a végéhez, és újra egy normát keresünk. Én is normális vagyok, nem? Raticate, Iglipuff, Heliolisk, vagy Tranquil. Raticate csak normál. Igen? Uh-huh. Iglipuff az tündér. És normál. Tranquil az... Raticate. Nem, várj. Igen, Raticate lesz. Biztos? Patkány. Igen. Tehát Helsinkit is kiszártad? Igen. Aha! Szóval azt a patkány. Igen. Na, egy hüves bogár. Snivy az csak fű. Parasz, Scoliped, vagy Among Us. Among Us. Among Us. Egy áruló van köztünk. Várja. Uva.
Snivy az csak fű. Tehát És kezdő Pokémon. Tehát ő csak füves. Ő csak füves. Parász, az bogár, és csak nem tudom, hogy ő most ő poison is, vagy csak a másodikba kapja a poison-t. Scolipid, nem tudom ki vagy, Among Us, Among Us. Hoppá. Na, melyik bogár füvezik? Legyen a Scolipid. Legyen a Scolipid? Uh-huh. Biztos? Igen. Jó. Persze. A kurva anyádat, te nem vagy mérgező? Nem. Az előző kérdésnél kizárt az evolúcióját. Uh-huh. Parasektet. Igen. A mérgezőkből. De... Viszont most itt a mérg újra. Csak mellette pszichik is. Eternatus, Boba Fett, Nadler, vagy Slowbro? Igen, ez egy geci. És lesz még egy ilyen. Egy ilyen nagyon geci. Azt hiszem három ilyen volt, abban ugye egy már megvolt. Hogy nem Mimikyu az egyetlen olyan. Melyik, aki poison is egy pszik? Wobbuffet nem. Wobbuffet? Wobbuffet. Wobbuffet. Geci sok HP-val rendelkezik. Slowbro. Ez fizik biztos. Minden négyre igaz, hogy vagy pszik, vagy poison. Toddler az valami, izé, egy fekete apáca. Apáca? Nem. Az egy vagy a kettő? Legyen a Toddler. Legyen a Toddler? Igen. Még legyen az apáca? Igen. Jó, Slowbro az. Hát de ez már a izé, ez a Galarian verziója? Vagy igen. A másik verziója? De ettől függetlenül ő azt kapja. Mondtam, lesz benne geci. Egy mérgező szellem. Hmm. Yamask, Gengar, Toxtricity, vagy Mimikyu? Yamask az csak Ghost. Mert belőle lesz a Kofagrikus. Gengar az csak szellem. Mimikyu, ugye a babát tudjuk, hogy tűz és tűz. Tűz, szellem és tündér. Legyen a Toxtricity. Tehát akkor Toxtricity. Igen. Nem mennek neked ezek az első genek. De ez a mega. A kép az most mindegy. Ez baszóba, ez azért tettem be. De igen, de Gengar az Ghost Poison. Nem a megába kapja meg azt, csak azért tettem be ezt a képet, mert az jobban néz ki. De az alap Gengar is Ghost Poison. Megverlek. Ilyen az csak szellem, Mimikyu ugye szellemtündér, Toxtricity azt hiszem csak poison. Nem a, az nem a izé, a szemétdomb. De azt hiszem, igen. A nagy szellem. Egy Gengar, ki ghost és poison. A sima Gengar is ghost is poison, nem csak a mega. Nem a sima is. Mm. Egy pszichikus jégdarabot. Próbálunk kikövetkeztetni. Delibird, Slowbro, Aurus, vagy Mr. Mime? Mr. Mime csak fizik. Slowbro, mert hagyjatok minket vele. Vagy Delibird, vagy Aurus. Miért érzem azt, hogy meg fogtak ölni engem? Delibird az csak jég.
Nem. Ezt nem fogom megmondani. Legyen Aurorosz. Legyen Róla még Aurorosz. nem hallottam. Jó. Hát nem Slowbro az. Delibird jég és flying. Viszont Mr. Mindnak van egy jó izéje. Aki, aki jég is pszik. De ez is a Galarian Igen. verziója. Attól függetlenül egy új. Hát, bazd meg. Van, tehát. Normál. Sima, normál. Ez legutóbb jól ment a patkányjal. Viszont nézzük, hogy Staravia, Beaver, Apom, vagy Savsbuck. Apom. Apom? Igen. Biztos? Igen. Tehát a többi az más is. Igen. Így gyorsan rávágta a majomra. A Beaver az még valami más is. Staraviára, azt se tudom ki, Swobbuckra se tudom, Alpomra meg tudom, hogy normál. Na. Tündér. Most csak tündér. Only tündér. Mr. Mine. Didin, Snowball, vagy Tinkating. De ennyire már tudjuk, hogy elektros és Ferry. Mr. Mime. Akkor anyád. Így beszélni Csoriról, meg csak mutogat. Nem érdekel. Akkor Tinkating? Nekem? Legyen inkább Snowball. Legyen Snowball? Vagy Tinkating? Snowball. Snowball? Vagy Tink? Na? De hát? Egy percés magam kapni. Tinkating vagy Snowball? Többieket kizártad. Snowball. Snowball? Alig két hete olyan izésen mondtad a buszon, hogy ugye csak tündér, elvették tőle a normát is csak tündér. Ahhoz képest most itt eléggé nyalogattad a fülét. Snowballnak egy harcos bogarat kéne keresni. Virizon, Chestnut, Scizor vagy Heracross? Scizor vagy Heracross. Na, a többieket gyorsan kizártad. Fungos sincs kik azok, mi? De baszfő, hogy csak Heracross a fightingot kaptam meg. Nem. Lehet, hogy csak a bogarat. Fájni fog, de a Scizort választom. Scizort? Mm-hmm. Heracross a harci bogarunk. Scizor bogár. Beszarok csak mellette acél, azt hiszem. Scyther fejlődése. A piros. Mm-hmm. Tudom. Acélből bebújt bogaracska. Mm. Egy tündér, aki pszichik. Hoppa! Kirlia! Aromatis, vagy Celebi? Kírja meg Celebin, izélek. Vacilás? Uh-huh. De azt hiszem, Kírja az csak fizik, tehát Celebi. Celebi? Igen. Megvelek, ha nem. Egy harmadikák középső tagjaként. Igen, tudom. Tudom, hogy a középső. Tündér és pszichik. Megkapta ugyanakkor később a tündért. Szerebi csak pszichik. És azt hiszem, még nincs vége. Itt lesz a vége, az utolsó. Egy szellembagárral. Sedinja. Sedinja? Igen. De csak azért, mert nemrég néztük át a szellemeket, ugye? Kb. Egy, két-három, de... Nem, csak tudom, hogy ez bogár is, meg szellem is. Itt kicsit nehézett volna elmagyarázni, hogy így kértél volna evolúciót, vagyis neki kicsit nehezebb az evolúciója. Kell egy üres hely a csapatod, vagy plusz egy,
plusz rendelkezett kell egy pokéballal, csak 5 pokémon lehet nálad, mikor 20-as szinten átalakul. Akkor lesz belőle se ninja. Se ninja. Na, ez egyik egy 30 volt. Itt a vége, ugye? Egy 30 volt, amiből hát... Igen, PPT-be csináltam, persze már gondolom, hogy leesett azért az első megmozdulásnál. De igen, hát nem számoltam, de olyan 5 környékébe, 5-6 környékébe sikerült ezt így behúzni. Figyelj, innen látom, hogy én tudtam. Ja, akkor igen, akkor így nézzük át, hogy akkor ugye Baba Sour ment. Ő nem. War Madame nem. Arattam nem. Darmanit nem. Arken nem. Emolga nem. Durant nem. Vulcarona nem. Szernes nem. Szalanditet eltaláltad. Szindereszet nem. Impimpet igen, a segítséggel. Igen, a segítséggel meg lett. Stonesrunner nem. Mekasrot mondtad. Pavmot nem. Girados sem, mert Quaxly lett belőle. Chansey se találtad el, mert kit mondta itt végül Farfetch-et. Hát te Fluttern main, tehát ezt valószínűleg én is szoptam volna a hegyi faszt. Szenemensz meg volt, van negyedik. Bibar első lett, meg már Azurilt mondtad, azt hiszem. Bidri a segítségem mellett, ez már 5. Retikét a 6. Parasz nem sikerült. Slowbro se. Gengát is benézted. Mr. Mind is. Apon meglető a 7. 8. Snoopul a 8. És Hirakoros kérge is se dinja, akkor 9. 9 sikerült a 30-ból. A kommentek között várjuk, hogy nálatok mennyi sikerült. Lesz még ilyen kvíz, amit vagy az egyikünk, vagy a másikunk állít össze. Jobban tudjátok, mint én. Akár Pokémonba, akár másba is. És ha véletlen nektek is van valami kvízetek, hívált az is. Bebizonyítjuk, hogy hülyék vagyunk mindenhez. Tudjuk, hogy hülyék vagyunk. Sziasztok! Hello! Valaki azt mondta, nem áll jól a szemem színe. Valaki azt írta, nem is vagyok való ide. Valaki megszólta, miért ilyen a ruhám színe. Valaki mindig haragszik, majd van